Mi sohasem vetemednénk arra, hogy elhallgattassuk azokat, akik nem értenek egyet velünk. Wow! Szia, örülök, hogy újra itt vagy. Ahogy azt már megszokhattad, ha Orbán beszél, akkor elmondom én is a magamét. Bár nyáron kihagyott egy jó hónapot, az elmúlt időben még én is el voltam foglalva az előválasztással, de most újra belevágunk ebbe az etapba, sőt, ezt majd hosszú távon ki is egészítjük azzal, amit elhatároztam, hogy nem mindig csak a propagandát kelljen ismételgetni, tehát kiegészítem majd azokkal a mondatokkal, amiket az Orbán más száján nyilatkoztat ki, tehát a kormány más szereplőinek a szavait is be fogjuk ide emelni későbbiekben. Alapvetően azonban most a Kossuth Rádiós kinyilatkoztatásról fogok beszélni, amit ugye kizárólag a sajátjainak mond mindig, saját magyarul, mármint hogy hazudik. Ezt igazából ő maga is elmondja máshol, vagy hát elmondta máskor. Ne figyeljenek oda arra, amit mondok. Egyetlen dologra figyeljenek, amit csinálok. Na, én meg arra vállalkozom, hogy összevetem az ő által elmondottakat azzal, amit valójában csinál. Az csak egy apró lábjegyzet, hogy azért engem úgy neveltek a családban, hogy kicsit az is számít, amit mondok. Akkor meg pláne, ha utána csinálok is valamit. Jó az, hogyha összhang van a kettő között. Úgy hívják ezt máshol, hogy szavahihetőség, ha ez a kettő összecseng. És szerintem ez egy politikusnál mondjuk egy fontos jellemző. Ugyanis ha mondok valamit, és nem azt csinálom, akkor annak is van neve bizony, azt úgy hívják, hogy hazugság. Ez persze normális esetben nem csak a magánéletben számít, hanem a politikában is, de hát Magyarország nem normális hely. Azt mondhatjuk, hogy ha persze más csinál ilyet, abból a Fidesz, Orbán képes egy egész évtizedre szóló propagandát készíteni, ezt ő úgy nevezi, hogy politika. Márpedig Orbánnál többet a saját népének magyar miniszterelnök még nem hazudott. De még ha azt is gondoljuk, hogy Magyarország egy következmények nélküli ország, azért régebben bizony ennek is volt következménye. Ezért is gondolom, hogy érdemes ezeket elmondani. De itt kell megjegyeznem, hogy a valóság megismeréséhez fontos adalék lehet a kormány különböző ügyeinek megismerése. Na, erről szól a NERPédia. Megtalálod a honlapon, kérlek nézd is meg, és hogyha van észrevételed, bátran írj nekünk a megadott címre. Már most is rengetegen segítenek a készítésében, de továbbra is számítok rád. Akár munkával, akár pénzzel, anyagiakkal tudod támogatni ezt a tevékenységet, kérlek, hogy tedd meg, mindent megtalálsz a leírásban ehhez. A másik, talán észrevetted már, hogy minden nap, hétfőtől vasárnapig kikerül egy 2 perces kisfilm a csatornámra, ami egy-egy ügyet mutat be. NER 100-nak neveztük el ezt a sorozatot. Bemutatjuk a nemzeti együttműködés rendszerét a maga valójában, ügyenként. Kattints rá magad is, szerintem hasznos lehet, hogyha egy régen múlt vagy közelmúlt eseménysort szeretnél megismertetni valakivel, itt mindent megtalálsz idővel. Hogyha azonban fontos szerinted valamilyen ügy, amit eddig még nem láttál ott, akkor ezt is írd meg, és ígérem, hogy feldolgozzuk. Na most pedig vágjunk bele abba, hogy most pénteken miket hazudott Orbán. Nem megyek végig minden állításon, érezni lehet ugyanis, hogy beszart az előválasztás sikerességén, és már ideje korán elkezdte az osztogatás behirdetését. Erről szól az egész adás, különböző pénzosztásokat jelent be, én egynél ragadnék le, a nyugdíjasoknál. Bocs, még egy mondat az Orbán saját szájú kinyilatkoztatása előtt, hallgass meg azt, amit Novák Katalin mondott. És ezért döntött úgy a magyar kormány, hogy egy nehéz évet követően adjuk vissza a befizetett személyi jövedelemadónak jelentős részét mindenkinek, aki gyermeket vár, vagy gyermeket nevel. Tehát itt rögtön mondanék is egy olyan pontot, amit talán kevesen tudnak, hogy már a várandósok is igényelhetik majd a személyi jövedelemadó visszatérítést. Tehát ez azt jelenti, hogy az, aki az idei évben betölti a 12. hetét a várandóságának, ez az édesanyja visszaigényelheti jövőre a személyi jövedelemadóját. Érted, ahogy többen is megjegyezték, ez nem valami családbarát bejelentés, hogy tervezni tudjanak emberek, hanem 91 nappal az év vége előtt bejelenti azt, hogy kapnak SZIA visszatérítést azok, akik még idén betöltik a terhesség 90. napját. Hát van egy nap a nemzésre. Vagy legalábbis hát úgy tűnik, hogy nem ezt akarják támogatni. Valószínűleg egyébként tényleg nem arról van szó, hogy ez egy családbarát intézkedés lenne, hanem arról van szó, hogy utólag szeretnék megvásárolni azokat az embereket, akik egyébként is gyereket terveztek. Tehát az a legvalószínűbb, hogy minél jobban hangzó mondatokba szeretnék az osztogatást becsomagolni. Ezt nevezik kézből etetésnek.
Egy normális országban a kormányzat azon dolgozik, hogy az emberek kiszámíthatóan és minél több pénzhez jussanak. Ettől nő az életszínvonaluk, ettől tudnak tervezni, és halkan jegyzem meg, hogy ebben a helyzetben szokott nem csak anyagilag, hanem lélekszámában is gyarapodni egy nemzet. Hiszen a fiatalok ilyen körülmények között mernek gyereket vállalni. Ezzel szemben mi megy Orbán rendszerében? Egy-egy választási ciklus alatt mindent, amit csak lehet, ellopnak. Orbán ezt járatja csúcsra. Ellopja a befizetett adónkat, az adónkból fenntartott intézményekből patakokban folynak ki a milliárdok, miközben silány minőségben végzik el a közfeladatokat. Ezt látod, hogy tényleg csak a példakedvéért mondom, mondjuk a vakcina beszerzésnél is. 50 milliárdot elköltenek az adónkból valamire, például kínai vakcinára, egy közvetítő cég beiktatásával, amit hogy nem, éppen Orbán Viktor személyes tanácsadója hozott létre, kivesznek belőle 15 milliárd osztalékot, tehát hasznot, ezt valaki zsebre teszi, majd megszűnik a cég. Erre mondják ők, hogy dübörög a gazdaság. Így lopja el Orbán személyesen a te befizetett adódat. És ugyanez megy akkor is, amikor uniós forrás érkezik, nem mondok részleteket, szerintem te is követed Hatházi Ákos munkátságát, napi szinten mutat be ilyen ügyeket. De a jövőnket is ellopják, az bizony hitel formájában. Orbán elmondhatatlan mennyiségben vesz fel hiteleket, gondolj Paks 2-re, Budapest-Belgrád vasútépítésre, de éppen 2 hete jelentették be, hogy 1600 milliárd forintnyi devizahitelt vesznek fel. Nem csak a jövőnket adják el, ahogy mondtam, nem csak az adónkat lopják el, nem csak az uniós forrásokat, hanem a megtakarított vagyonunkat is. Azt is ellopják, amit mi magunk kuporgattunk össze. Csak emlékeztetelek, a pár hónapja játszódott le, hogy több ezer milliárd forintnyi közvagyont magánalapítványokba szervezett ki a Fidesz. Ezek iszonyú pénzek. És innen jön a kézből-etetés, amire utaltam az előbb. Hogy egy-egy ciklus alatt hihetetlen mennyiségű pénzt lopnak el tőlünk, amiből jól élhetnénk, majd amikor jön a választás, visszaadnak egy picike kis morzsát. És egy csomó megtévesztett ember úgy éli meg, hogy milyen jót tett a kormányfő, az áldott Orbán Viktor, hogy a kezéből ehet. Mert ezeknek az embereknek sajnos nincs módja megtapasztalni, hogy mi lenne akkor, hogyha Orbán nem lopná el ezeket a pénzeket. Azt hiszem nem túlzás kijelenteni, hogy abban az esetben minden hónapban elkölthetné azt a mennyiségű pénzt, amit ilyenkor egy évben egyszer vagy 4 évente egyszer kézből megkap személyesen Orbán Viktortól. Na ilyen ez a nyugdíjakkal is. Mert Orbán Viktor ilyenkor osztogat, és sokan úgy gondolják, hogy ez milyen jó, hogy ő ezt teszi. Figyelj, mit mond. Magyarországon olyan nyugdíjrendszer van, ami a beszedett adókból fizeti ki a nyugdíjat. Ez nem minden országban van így. Ahol nem volt kommunizmus, ott úgy van, hogy hosszú békeévek alatt fölhalmoztak egy tőkét, és annak a tőkének a hozamát osztják szét a nyugdíjasok között. Magyarország nem ilyen szerencsés ország. Itt az országot rendszeresen kifosztották. Hol a németek szálltak meg bennünk, azok fosztottak ki, aztán meg a szovjetek, akkor azok fosztottak ki, aztán jöttek a kommunisták, akik lesüpörték még a padlást is, tehát itt fölhalmozni valami közösségi tőkét, aminek a hozamából lehetne fizetni a nyugdíjakat, erre sosem volt lehetőség. Ha nem lenne tragikus, akkor gurgulázva röhögnék ezen. Mert ez már tényleg a valóságtagadás csimboraszója. Mert ugye 2010 után nem a kommunisták voltak hatalmon Magyarországon, ugye? Vagy igen? Mert az biztos, hogy ugyanazt csinálták, államosították több millió ember megtakarítását. Tehát azzal ellentétben, amit Orbán állít a Kossuth Rádióban, igenis volt időszak, amikor magyar emberek elkezdtek félretenni a saját személyes nyugdíjas éveikre. Össze is gyűjtöttek 3000 milliárd forintnyi vagyont. Csak jött egy kormányzat, nevezett Nemzeti Együttműködés rendszere Orbán Viktor vezetésével, és elvette tőlük. Akkor még azt hazudták, hogy mindenkinek saját számlát vezetnek majd, és hogy ez az övé marad. És aztán persze nem így lett. 3 év alatt eltapsolták. 2013-ra, 3 évvel későbbre egy fillér sem maradt belőle. Azt mondták, hogy az államadósság csökkentésére ment el. Ehhez képest ma, rekordon van az államadósság. Lásd csodát. Magasabb, mint Gyurcsány idejében. Tehát a valóság igazából az, hogy Orbán Viktor ellopta. Ellopta 3 millió ember megtakarítását, és most azt mondja, hogy a kommunisták miatt nem tud más tenni, mint kézből etetni az embereket. Az összeg mértékét úgy érdemes nézned, hogyha csak azt a pénzt, amit elvett akkor, most kiosztaná a nyugdíjasoknak, akkor mindenki 1,5 milliót kapna. Másképp mondom, majdnem 19 évbe telne, hogy az ellopott pénz évi 80 000-ével ki legyen osztva. Mert ugye ennyit ígér most egy nyugdíjasnak a remek gazdasági adatokra hivatkozva. Azt az apróságot elfelejti hozzátenni, hogy bizony, ahogy az előbb mondtam, éppen 2 hete vett föl az állam
a te nevedben 1600 milliárd forintnyi devizahitelt. És ez bizony pont a 10-szerese annak, amit most a nyugdíjasoknak kioszt. És akkor most tedd össze ezt a pár állítást. Ellopja milliók megtakarítását, majd azt mondja, hogy a kommunisták okán soha nem sikerült megtakarítani a magyaroknak. Szárnyal a gazdaság, ezért felveszünk 1600 milliárdnyi hitelt. Majd szintén a szárnyaló gazdaságra hivatkozva kiosztja a felvett hitel 1/10. És akkor arról még nem is beszéltem, hogy mennyire igazságos ez az egységes úgynevezett nyugdíjprémium, hogy mindenki ugyanannyit kap. Magyarországon az átlagos nyugdíj összege 150 000 forint, de a medián, tehát amit a legtöbben kapnak, a 130 000 forint körül mozog. Ez úgy jön ki, hogy van egy hatalmas réteg, akiknek nagyjából 120-130 forint a havi bevétele nyugdíj formájában, és van egy nagyon-nagyon szűk réteg, amelyik akár havi több milliós nyugdíjat kap. Ez a 80 000-es egyszeri juttatás minden nyugdíjasnak egységesen jár, annak is, akinek 120 000 a nyugdíja, vélhetően neki nagyon sokat segít, és annak is bizony, és most itt engedj meg egy pici demagógiát, csak hogy érzékeltessem az igazságtalanságot, bizony jár Schmidt Pálnak vagy Boros Péternek is, akik vélhetően egy hétvégi ebédre költik el ezt az összeget az unokákkal egy luxus étteremben, mert hogy nekik a nyugdíjuk havi bruttó 3,6 millió forint. Orbán nekik is ad 80 000, hogy érezzék, hogy száguld a gazdaság. Na ez Orbán igazsága, és ez a kormány igazságossága. Végig lehetne menni Orbán egyéb a Kossuth Rádióban kizárólag a sajátjai etetésére szolgáló szavain is, de én azt gondolom, hogy sokkal lényegesebb megint, amiket nem mondott el. Érdekes módon nem került szóba egyáltalán az előválasztás, amit nyugodtan mondhatjuk, hogy óriási siker lett, és az egész országban erről beszélnek. Sőt, tovább megyek, ha holnap után csütörtökön följössz a csatornámra, akkor az egyik jelölttel, Márki-Zay Péterrel fogok beszélgetni, mert engem is érdekel egy csomó részlet, hogy ő hogy gondolkozik a dolgokról. Másokat ismerem, tudom, őt még nem, gondolom, hogy neked is érdekes lesz. De vissza Orbánra. Nem került szóba a vadászati világkiállítás bukása sem, ahol sok 10 milliárdból kitömött állatokat lehet nézegetni, és nézőket viszont úgy lehet vinni oda, hogy kötelezővé teszik az iskolákban a részvételt. Menő egy hely, erre költünk pénzt. Ahogy nem került szóba a jogállamiság helyzetét megvizsgálni hivatott uniós bizottság magyarországi látogatása sem, és hát a véleményéről sem sokat hallottunk, pedig olyan megállapításokat tett, hogy bizony a bíróságok függetlenségével lenne mit kezdeni, a közvagyon alapítványokba szervezésével szintén probléma van, ahogy egyébként a magyar média helyzetével is. De szerencsére van Index. Nekik sikerült kiválasztani a delegáció francia tagját, aki a Nemzeti Front nevű szélsőjobboldali párt delegáltja az Unióban, és sikerült címet adniuk a vele készült beszélgetésnek. Nem tudták bizonyítani, hogy sérülne a jogállam Magyarországon. Pedig maga az Index esete a legjobb példa erre. De régen volt már, hogy az Index azt hirdethette magáról, hogy nincs másik, vagyis régen volt igazsága ennek a mondatnak. Mert ma már bizony van másik. És hát az a helyzet, hogy kormányzóképes erőből is úgy tűnik, hogy alakul egy másik. És ez jó. Na, ezt a folyamatot akarom én is erősíteni ezekkel a videókkal, és ebben segíthetsz te is. Ahogy mondtam korábban is, hát nagyon jó leső érzés minden megosztás és minden hozzászólás, sőt, ha eddig nem iratkoztál fel, akkor kérlek, hogy tedd meg, az is fontos visszajelzés és segítség abban, hogy eljusson másokhoz ez a videó. De az is óriási segítség, hogyha anyagilag tudod támogatni mind a videók megalkotását, mind a NERPédia létrejöttét, vagy a NER 100-nak nevezett kisfilmek megvalósítását. Itt minden egyes forint számít, annál több filmet tudunk készíteni. Minden ehhez szükséges információt megtalálsz a leírásban, ahogy talán ott is el fogom mondani neked, hogy 2 nap múlva csütörtökön Márki-Zay Péterrel készül interjú. Legyél itt velem, én biztosan itt leszek. Remélem, hogy te is. Szevasz!